Ami ennél az Özönvíz című munkánál egy kulcsfontosságú kiindulópont, az egyrészt a jelenkor, olyan értelemben, hogy ugye egyre többet halljuk azt, hogy ilyen-olyan természeti katasztrófák vannak, így kilátásban, amiket feltételezhetően a mi tevékenységünk okoz. És nyilván az első reakció a pánik, aztán utána megpróbáltam megérteni, hogy na jó, mi történik igazából. És akkor eszembe jutott az özönvíz története, ugye, ami egyfajta isteni büntetés volt az emberiség számára, hogy ha nem vigyázunk, hogyha nagyon-nagyon erkölcstelen életet élünk, és megtagadjuk az Istent, akkor vízezen jön, tehát le lesz nullázva a világ, és újrakezdés történik. Az a lényeg, hogy nekem a Biblia, mint egy ilyen metafora tárház, és azon belül is mondjuk az Ószövetség, vagy a teremtés történet, az nekem egy visszatérő motívumvilág. Tehát, hogy egy kicsit azt éreztem, amikor erre a vízözön szimbólumra rátaláltam, hogy tulajdonképpen az életre tekinthetünk úgy, mint egy ilyen nagyon ciklikus valamire. Szóval egyszerűen egy rendszer, ami a csúcsára ér, utána azt le kell nullázni ahhoz, hogy elbírja önmagát. Nekem kétfajta filozófiai megközelítés vált be, vagy hát az egyiktől a másik felé tendálok. Ugye ez egy kétfejű figura, és ez tulajdonképpen ezt a kétfajta filozófiai nézetet hivatott szimbolizálni. Ugye az egyik elképzelés az európai elképzelés, vagy hát a nyugati, aki az ént, az egót rakja a középpontba, egy individualista megközelítés, az élet értelme az önmagamban, amilyen fajta megvalósítása. Mit csinálok én, mint festő? Nem lehet azt mondani, hogy nem ezt a mintát követem. Tehát nyilván én is követem ezt a fajta filozófiát. Hiszen akármennyire is másnak akarok beszélni a képeimmel, attól még az rólam szól. És amikor meg nem találom ebben annyira az értelmet, akkor jön a keleti világnézet, amelyik meg azt mondja, hogy egy csepp vagy a tengerbe. És az életed értelme az, hogy egy örökös körforgásban legyél. És ez valószínűleg nagyon szükségszerű ahhoz, hogy utána valami jó történjen. És hát ugye, ahogy az egész kép fel van építve, ez lényegében van egy portré, vagy hát egy alakábrázolás, és a háttérben pedig van egy természeti táj, ami abszolút mondjuk így a reneszánsz festészetben, vagy a reneszánsz festészeti hagyományokban szinte mindenhol az ábrázolt személy mögött ott van a természet. Ugye nyilván portréábrázolásoknál inkább úgy, hogy valamilyen ablakon keresztül lehet kitekinteni, de hogy nekem egyébként is én nagyon szeretem azt az időszakot a festészetben, és ugye ott a természet az inkább, mint valami díszlet, valami kellemes, valami jó díszlet szerepel a háttérben. Viszont ami meg szintén egy nagyon érdekes dolog, hogy egy csomószor mégiscsak van valami apró cselekmény a hátterében ezeknek a portréknak. És akkor ezért gondoltam azt, nem csak ennél a képnél, hanem több ilyen kép is volt, hogy a háttérnek hirtelen jelentősége lett, és akkor ez emögé, a figura mögé befesteni valami olyan tájat, ahol egyértelműen észlelhető, hogy valami a vízzel történt. Tehát vagy egy özönvíz előtti állapotban vagyunk, vagy utána éppen, de hogy ez így nyitva marad ez a kérdés. És akkor ugye az előtérben pedig ül egy figura, aki egy trónszerűségen ül, ami megint csak egy olyan motívum, amit én nagyon sokat használtam. És akkor benne ül ez az ember ezzel a két fejjel, ami ugye ezt a tudathasadt állapotot próbálja valahogy így megtestesíteni, és meztelenül. A meztelenség az nyilván a legkiszolgáltatottabb, vagy legsebezhetőbb állapota az embernek. És ez a figura is
azzal, hogy meztelen, hogy le van csupaszítva, sebezhetővé válik. Tehát hiába ő trónon, hiába ő a tudásfájára levett ember, aki tényleg hihetetlen tudással bír, és iszonyú hatalommal a világ fölött. Közben azért mégiscsak egy sokkal nagyobb rendszernek a kicsi elszenvedője. És nem tudom, valahogy ezek felé, az alakok felé mindig, tehát hogy valahogy mindig aközött próbálom meg billegni, hogy legyenek szépek, de legyenek egy kicsit nem is szépek. Szóval, hogy egy kicsit olyanok, amitől ilyen esendőek lesznek. És a másik meg, hogy nemük nincs. És ez meg igazából azért, mert ugye általában véve a kérdéskörök, amikkel foglalkozok, azok nemhez kötöttek. Tehát, hogy nem egy nő kérdezi ezeket a kérdéseket, hanem ezt az ember kérdezi, és a mindenkori ember. És ez meg a másik, ami miatt én nagyon ritkán festek mondjuk ruhát az alakokra, mert onnantól fogva, hogy ruhába öltöztettem, valamilyen korba berakom. És ezért inkább meztelenül hagyom, mert akkor az megadja a lehetőséget, hogy valamilyen formában időtlen maradjon ez az alak. És emiatt az időtlenség miatt szeretem egyébként azt is, hogy mindig ennél a képnél is így van, de a többi képemnél is mindig van egy alak legalább, aki kitekint a nézőre, és ez is szintén egy ilyen reneszánsz inspirációs forrás, hogy ezt én nagyon szeretem, amikor ilyen sok száz éve megfestett portrék kitekintenek az emberre, és ilyen egészen libabőrös leszek tőle, hogy ez nem tényleg nagy hatása van. Szóval, hogy legyen a kapcsolat felvéve a nézővel, vagy akinek ezek a kérdések föl vannak vetve. A nagy mérete a képnek az igazából két ok van, ami miatt ez egyrészt visszavezethető még nagyon sok évvel ezelőtt, amikor úgy igazán belelendültem a festésbe, akkor úgy éreztem, már akkor is hasonló kérdéseket feszegettem egyébként. Azt szerettem volna, hogy egy kicsit rájátszanak az oltárképekre, és olyan kérdéseket válaszol meg, ami mondjuk egy adott rendszeren belül van, tehát mondjuk a katolicizmus rendszerén belül van, de hogy alapvetően a kérdés ugyanaz, hogy honnan jöttünk, hová megyünk, milyen irányt kövessünk az életben. És valahol én választ nem adok, de keresek választ, vagy kérdéseket vetek föl, amik nagyjából fajsúlyosság szempontjából szerintem, vagy hát annyira primérek, hogy emiatt érzek valami rokonságot azzal, ami mondjuk tényleg az oltárképeknek vagy az oltárképek funkciójával összeköti. Ez az egyik dolog, ami miatt a nagyméret szerintem fontos. A másik az meg egyébként egy egészen személyes része, az csak annyi, hogy én valahogy nekem az, hogy egy figurát lekicsinyítsek és összetöpörítsem, az egyszer nem esik a kezemre. Elunom. Tehát, hogyha kicsiben kell dolgoznom, akkor nem tudom komolyan venni a munkát, és elkalódik a figyelmem, míg egy nagynál ezt nem, már csak a léptéke miatt se tudom megtenni, mert állandóan a szemem előtt van. De ez egy kevésbé profi és inkább személyes megközelítése ennek. Úgyhogy ezért. Én is sokszor tekintek ezekre a figurákra úgy, hogy nyilván emberek, vagy felismerhető, hogy legalábbis az emberből indult ki, de hogy ilyen lényszerűek. És egy kicsit szeretem, hogyha hasonlítanak arra, mint hogyha ilyen kis simogatni való állatoskák lennének, vagy valami ilyesmi. Ez is azért egyébként, mert hogy valahogy ez az ambivalencia is egy ilyen fontos kulcsa nekem ezeknek a képeknek és ennek a képnek is. Hogy az az ember, aki magát a természet fölé helyezi, és egyébként itt megint csak meg lehet említeni az egész keresztény zsidó kultúrkört. Ez az ember közben nagyon-nagyon sok szálon köthető vissza az ösztöni világhoz. És ezer más dolog van nyilván, ahol ez felismerhető, hogy az ember azért nagyon sok mindent őriz meg abból, hogy igenis ő is egy állat, akármennyire is ezt olyan fura beismernünk. És hát az egésznek van, vagy ezeknek a figuráknak van egy ilyen kis komikus jellegük is szerintem. De hát egyébként is, tehát egy meztelen alakot festeni egy táj előtt szerintem
nagyon meg kell választani a módját, hogy ez ne legyen egyenes út a gicsbe. Tehát nyilván nem festhetek egy gyönyörű szép női alakot az előtérben, akkor már egész másról szól a történet.